Motul, a kenőanyagok szakértője 1853 óta. Ford Fiesta 1000-es turbóbenzines EcoBoost motorral. 1000 köbcenti és 3 henger dolgozik egyszerre, amit egy turbófeltöltő segít ki. Egy relatív korszerű motorról van szó, ami többszörös évmotorja díjnyertes volt. Nem csak egy kategóriában tudta elnyerni, hanem abszolút értékelésben is. Ugyanis akkor azt nézik az újságírók, hogy szakértők, hogy mennyire korszerű ez az elv. Hát ez a motor nagyon korszerűnek mondható a főtengely elégelésével, a termikus folyamataival, összességében a hatásfokával, és valójában a kis méretével és a kis tömegével. Mi van a motor háztető alatt? Ez az az 1000-es motor, amit sok mindenki már megénekelt. Egy ilyen pici motorról van szó. Tehát van egy ilyen 3 hengeres motorunk, öntött vas blokkból, és nyilván egy könnyűfém hengerfejjel, 2 felülfekvő vezérműtengellyel, és a jó hatékonyság elérése érdekében a főtengely középvonala nem egyezik a hengerfuratok középvonalával, hogy a dugattyú palástján levő erők kisebbek legyenek, magyarul a súrlódás csökkenjen, és ezáltal hatékonyabb legyen a motor. Kapott közvetlen befecskendezést, nagy nyomású szivattyúról, közvetlenül a hengerekbe, az égéstéren felülről kapja az üzemanyag ellátást, és a turbófeltöltő pedig a hengerfejre van közvetlenül szerelve, ez is a veszteségek csökkentésére szolgál. Tehát egy turbó, 3 henger, 12 szelep, és ebből jön ki ennek az autónak az eredetileg 100 lóerős teljesítménye. Mit változtattál ezen? A motortérben már felfedeztünk sok mindent, ami látszik. Igen, ami látszik, ugye kapott egy sportlégszűrőt, illetve ott egy rezonátor ki lett iktatva a turbó előtt, hogy egy kicsit simábban tudja szívni a levegőt, illetve hát ami innen nem látszik, ugye egy nagyobb intercooler került beépítésre, ami minden feltöltött motor szükséges kiegészítője gyakorlatilag, ha a teljesítményhez hozzányúlunk. Szoftveresen lett módosítva a motorvezérlés. A váltó kapott versenyjellegű váltóolajat, hogy a nagyobb nyomatékot jobban elviselje. Nekem úgy tűnt, amikor beállt a padra, mintha egy picit lejjebb lenne, mint egy átlagos autó. Így van, hát ugye ha nagyobb a teljesítmény, nem baj, ha a futómű is jobb. Megkapta a Fiesta ST180-nak a teljes futóművét, elől-hátul tárcsafékkel, lengéscsillapító, rugó, ültetés, komplett hátsó híd. Gumisa az átlagos kivitel. Szerettük volna, hogy a tapadásra ne kelljen gondolni, hogy az mindig ott legyen, úgyhogy egy semi-slick gumi került föl. De úgy látom belül is, mintha lennének még érdekességek. Kicseréltétek egy komplett belsejét is? Így van, a Fiesta ST-nek, ha a futóműve is, akkor az ülései is jöjjenek, hiszen ha pályán megyünk, akkor az oldaltartás az fontos. Nagyon közel vagy ahhoz, hogy egy ST legyen. Miért nem akkor egy ST? Szerettünk volna tapasztalatot szerezni az 1000-es motorral, hogy mik a jellemzői, mik a határai. Számokban mit jelent ez? Ennek elméletileg olyan 160 lóerő körüli a teljesítmény, és 220-230 Nm a nyomatéka. Meg kellett ez a fordulatszámot növelni, vagy csak a nyomás nem, az, ami... a töltőnyomás növekedett a gyári olyan 0,8 maximumról 1,45-1,5 bárra. Tippelnünk kell. Lényegében te tippeltél a 160 lóerővel és a 200... Hát ön 220-230. 230 nyomatékkal. Hát a 160 lóerő az egy szép érték, de én akkor alá tippelek egyen, jó? És akkor könnyen el tudjuk dönteni. Én 159-et mondom. A nyomaték az viszont könnyen növelhető, ott pedig én egyel többet tippelek, mint te. És tényleg nagyon kíváncsi vagyok, hogy ez az 1000-es motor mit hoz ki magából. Nézzük, mit mutat a padon.
hát ezek egészen szép adatok. A nyomaték az egy nagyon gyors felfutás, eleve kicsi a turbó, ezért a gáz, ami rendelkezésre áll, a kipufogógáz térfogatáram gyorsan felpörgeti, és 2000-nél már 200 Nm-ünk van. Ezt egy apró hullámzással egész jól megtartja, majd csak úgy 4500-nál kezd el esni, valószínűleg itt már eléri a turbófeltöltő, annak is a kompresszor része, a szállítási karakterisztika maximumát, és akkor egészen majdnem 7000-ig lehet pörgetni a motort. Teljesítményben ez úgy néz ki, hogy a normára visszaszámított értékünk 164 lóerő lett, és az is egy szépen emelkedő karakterisztika, apró hullámok vannak benne, és a tetején egy szinte állandó rész van 6 és 7000 között, szóval 228 Nm lett és 164 lóerőnk. Zoli, mit gondolsz erről? Mit látsz rajta? Nagyjából ezt ígérte a szoftver. Igen. És ezt tartja is, ugye ezt látjuk. A fordulatszámok, ugye nagyon közel van a teljesítmény maximum is ugye ezáltal a leszabályzáshoz. Körülbelül ez volt az, amit a szoftver is hozott, illetve a korábbi karakterisztikához képest ez nagy változás? Igen, az eredeti, a gyári 100 lóerős, az egy ilyen kiegyensúlyozott, érdektelen, élmény nélküli menés, de hát nyilván az a 100 lóerő ebben a kassziban nagyon jó volt. A nyomaték az, ami ezt übereli. Nem is olyan régen 228 Nm egy kettőfeles szívóbenzinesben volt nagyjából, tehát körülbelül azt tudta ezt az értéket. Zoli, köszönöm szépen, hogy elhoztad az autót, és sok jó kilométert kívánunk hozzá. Erőmérő sorozatunk következő autója akár ismerős is lehet, hiszen a műhelypornóban már szerepelt egyszer ez a Peugeot 407 SV 2.2-es HDI motorral. Az ígéret 170 lóerő. Ha te is kíváncsi vagy, hogy mit tud ez az autó az Autokorbel profi mérőpadján, akkor iratkozz fel a Total Car YouTube csatornájára, és nyomd meg az értesítési gombot.